Sziasztok! A mai videóban megmutatom nektek azokat a smink termékeket, amiket 2024-ben a leginkább kedveltem, illetve a legtöbbször használtam. Igyekeztem úgy összeválogatni minden terméket, hogy legyen belőle drogériás és high-end is, viszont nem minden kategóriából lesz mind a kettő, illetve olyan termékeket próbáltam összegyűjteni, amik kifejezetten tényleg tavaly váltak a kedvenc termékemé, vagy valamilyen tulajdonsága miatt nagyon-nagyon sokat használtam. Nagyon szeretek egyébként másoknál ilyen jellegű videókat nézni, viszont egyetlen egy dolog feltűnt, és ezt nem teljesen értem. Nagyon sok olyan, főleg influencereknél láttam ezt, olyan ember van, aki olyan termékeket mutogatott kedvenceként, hogy gyakorlatilag érintetlen volt, a termék bele se volt nyúlva, és ezt mondjuk így nem teljesen értem. Nyilván nekem is vannak olyan termékek, amik mondjuk decemberben váltak a kedvencemmé, vagy akkor fedeztem fel őket, és emiatt nem használtam annyira sűrűn, de lehet látni akkor is a terméken, hogy azért egy párszor már használtam. Illetve tudom azt is, hogy talán már egy picit megkéstem ezzel a videóval, hiszen a többiek, vagy a legtöbb videós már rég kirakta az ilyen típusú videóját, viszont nekem valahogy a január ez nem indult túl jól, és vagy időm nem volt, vagy kedvem nem volt ahhoz, hogy videót készítsek, de most éppen itt az ideje, úgyhogy fogadjátok szeretettel tőlem ezt a videót. Na, kezdjünk bele. Az első primerek. Primerekből egyedül csak drogériásat fogok tudni nektek mutatni, mert nem nagyon használok alapjáraton primereket, illetve nem volt most olyan high-end primer, amit újonnan találtam volna magamnak így a 2024-es évben. Ő egyébként a Catrice-nek a Soft Glam, hát ilyen kis primer-szerű fényes terméke. Nagyon-nagyon-nagyon sokat használtam, főleg egyébként nyáron. Nekem egyébként a light medium árnyalatban van meg. Ez most így télen egy picit sötét, ez a 0-20-as, tehát nekem ilyenkor a 0-10-es kéne, viszont nem nagyon lehet kapni nálunk, szóval ez most egy picit várat magára, és ami miatt nagyon szerettem ezt a terméket, az az, hogy nekem zsíros bőröm van, és főleg amikor meleg van, nyár van, nagyon hamar tocsogós, fényes lesz az arcbőröm, és amikor ezt a terméket használtam alapozó alá, akkor észrevettem, hogy sokkal később, vagy sokkal kevésbé volt fényes napközben utána az arcom, pedig nagyon-nagyon féltem a terméktől, mert ugye a zsíros bőrűeknek az ellensége a fényes alapozó, és ilyenkor főleg a nyári időszakban próbálunk arra törekedni, hogy egy minél mattabb arcképet hozzunk össze magunknak, de őt abszolút tudom nektek ajánlani, még akkor is, hogyha zsírosodásra hajlamos a bőrötök. És ugye ez a termék elméletileg multifunkcionális, én kifejezetten alapozó alá primerként használom, viszont elméletileg lehet alapozóba is belekeverni, illetve csak így szimplán highlighternek. Ezt nem próbáltam, meg nem is használtam, így nem tudom, hogy hogyan viselkedik, de alapozó alá ez egy nagyon-nagyon jó kis termék volt számomra. Alapozóból egyébként többfélét használtam a nyáron. Most próbáltam idehozni nektek, vagy összegyűjteni a legkedvencebb termékeimet. Amit nagyon sokat használtam nyáron, az a Bourjois-nak a City Radiance alapozója, ami igazándiból alapozó, de inkább szerintem egy ilyen BB vagy CC krém. Ugye a nevéből is adódóan ez egy fényes termék, és hát mindenki most meg van őrülve a fényes termékekért, meg az ilyen nagyon clean girl lookért, és nyilván én is próbálkozok új termékekkel,
És ettől is nagyon féltem, hogy hogyan fog mutatni a bőrömön. Nagyon szép, tehát abszolút tudom ezt is ajánlani, hogyha szeretnétek egy ilyen nagyon természetes, nagyon visszafogott bőrképet, de mégis ilyen üde és egészséges kinézete lesz a bőrötöknek, és nyilván ugye ez egy nagyon finom fedésű alapozó, tehát ez nem fogja az ilyen nagy pattanásokat, vagy nem tudom miket elfedni az arcon, viszont hogyha egy ilyen nagyon természetes kinézetre megy valaki, akkor ez egy jó választás lehet. A másik az a Maybelline Fit Me-nek a skin tintje volt, amit előszeretettel használtam, ugye nevéből adódóan ez egy nagyon lágy fedésű, alapozó. Igazándiból most ugye ezek a skin tintek teljesen felrobbantották szerintem a sminkes piacot, és most mindenki ilyeneket használ. Szintén, hogyha nem voltak így nagyobb pattanásaim, hegeim, akkor nagyon-nagyon szerettem. Ennek is borzasztóan természetes a fedése. Tényleg olyan, mintha nem is lenne semmi az arcodon, de mégis tök jól nézel ki. A következő az a púder. Na most itt egy kicsit már nehezebb volt, ugyanis több olyan púdert használok, amiket már évek óta újra veszek folyamatosan, és a kedvenceim. Az egyik, amit idén, vagy pontosabban a tavalyi évben nagyon sokat használtam, és nagy kedvencem lett, az most nincs is meg, az pedig a Catrice-nek a matte kompakt pudere volt. Majd bevágok ide egy fotót róla. Illetve, amit decemberben vásároltam, az a Primarknak a rózsaszín pudere. És először, amikor a Primarkos termékeket próbálgattam egy előző videóban, annyira nem voltam tőlük elragadtatva, viszont most, hogy elkezdtem őket próbálni, a legtöbbről nagyon megváltozott a véleményem, és láthatjátok is, hogy elég rendesen elfogyasztottam belőle, tehát most már így 3/4 van, és ez így teljesen tele volt, úgyhogy ez egy hatalmas nagy kedvenc lett nálam. Ami szintén púder, és nagyon-nagyon szeretem, ez az Essence-nek az All About Matte fixáló kőpudere. Ez nyilván egy nagyon-nagyon régi termék, szóval ez nem mostanában adták ki. Én viszont itt nem tudtam megvásárolni egyáltalán. Otthon viszont Magyarországon szerintem megszámlálhatatlan mennyiségűt vásároltam ebből a termékből. Nyilván ugye a drogériás termékeket, azokat kifejezetten magamon használom, és igazából most tűnt fel, hogy nem is nagyon mutatok nektek high-end terméket, és ennek egyébként az az oka, hogy javarészt drogériás termékeket vásároltam az elmúlt egy évben, és ugye leragadtam azoknál, hiszen elsődlegesen saját magamat sminkelem. Nyilván, hogyha meg valaki más kell kisminkelni, akkor ott meg megvannak már azok a kedvenceim, amiket már nem tudom, évek óta használok. Meg ugye most már nagyon kevés ilyen alkalom van, hogy más kell kisminkelnem. De azért lesz azért egy-kettő high-end termék is itt a repertoárban. Térjünk akkor át a pirosítókra és bronzosítókra. Amit nyáron a legtöbbször használtam, krémes pirosító, az a Catrice-nek a Cheek Flirt kis stickes pirosítója. Én emlékszem, hogy nagyon-nagyon sokan lehúzták ezt a terméket az interneten, mert mindenki úgy használja, hogy egyből felviszi az arcára, és úgy próbálja eldolgozni, úgy nekem sem tetszett különösebben, viszont ha így a kézfejemre ráviszem, és úgy ecsettel hordom fel az arcomra, akkor gyönyörű szép. Akkor nagyon-nagyon-nagyon szép pirosító szerintem. High-end terméket nem vettem, folyékony pirosítót, feleslegesnek éreztem, mert az inglotosat használom már csillió-millió éve.
A bronzosítóból lett egy nagyon-nagyon-nagyon nagy kedvencem, viszont ezt nem tudom, hogy ez tavalyi évben lett kedvencem, vagy már előtte is. Ez pedig a Flormarnak a bronzosító kis stickját. Láthatjátok, hogy már annyit használtam, hogy le is kopott a felirat róla. Irtózatosan imádom, szinte majdnem minden sminkeléskor hozzányúlok, és annak ellenére még mindig ennyi van a termékben, és ez az a termék, amit tuti fixen biztosan újra fogok venni, ameddig ki nem vonják a forgalomba, és ezt a terméket biztos, hogy újra fogom vásárolni. Olcsó, baromi jó, ennyi. Portermékből már kicsit másabb a helyzet, mert pirosítóból is van high-end, illetve bronzosítóból is van high-end termék, amit nagyon-nagyon megszerettem a tavalyi évben. Például a Diornak ez a pirosítója nálam hatalmas nagy kedvenc lett. Nekem a Rosy Glow Rosewood 012-es árnyalatban van meg. Hát azért őt már használtam, le is kopott most már a kis feliratra. Annak ellenére, hogy ilyen kis miniatűr, baromira pigmentált, nyilván ugye Dior, tehát nem egy olcsó termékről van szó. Ugye mindenki a rózsaszín változatáért volt teljesen meghűlve az interneten. Hát az, ami biztos, hogy nekem nem állna jól, úgyhogy én inkább egy ilyen pirosasabb, korallosabb árnyalatba vásároltam meg. Most azon gondolkozom, hogy drogériás pirosítóból melyik volt az, ami igazán kedvenc volt, és gyakran nyúltam hozzá, mert hogy több pirosítót is tavaly előszeretettel használtam. Szerintem, amit a legsűrűbben elővettem, az ez a Catrice-es Cheek Blush and Highlighting paletta volt. Ugye ő az baromira pigmentált. A highlightert én annyira nem szeretem, az annyira nem jött be, viszont a pirosító az brutálisan pigmentált, szép tartósan ott marad az ember arcán, és nem utolsó sorban ez egy nagyon olcsó termék, tehát a Catrice-nek szerintem a termékei nagyon durván feljöttek, és abszolút pozitív értelemben. Úgyhogy én most egy kicsit ilyen Catrice megszállott lettem az elmúlt időszakban, és azokat kezdtem el előszeretettel felvásárolni. Nézzük a bronzosítót. Bronzosítóból idehoztam nektek a NYX-nek ezt a Buttermelt bronzosítóját. Az árnyalatával nem teljesen vagyok teljesen kibékülve, viszont maga a termék szerintem brutálisan jó. Szerintem ez az egyik legjobb bronzosító, amit így drogériás termékek közül próbáltam eddig, és kifejezetten tetszik a csomagolása, tehát lehet látni, hogy ez nem az olcsó, rossz minőségű műanyag, mint más termékeknél, hogy tényleg így használat közben szétesik, széttörik, és akkor utána már nem tudod használni. Tehát ez egy ilyen kis masszív. Tény, hogy nagyon drága termék, viszont szerintem abszolút megéri a hype-ot. Őt egyébként ősszel vásároltam, úgyhogy annyira brutál sokszor még nem használtam, de ő mindenképpen kedvenc lett a tavalyi évben, és biztos, hogy idén is nagyon sokat fogom még használni. Nézzük a highlightereket. Highlighterből nem volt olyan termék, amit a tavalyi évben fedeztem volna fel, viszont megmutatom nektek, hogy mi az a két highlighter, amit előszeretettel újra vásárolok, illetve szerintem tényleg ezeket használom a legeslegtöbbször, pedig hát van egy pár highlighterem. A drogériából a Catrice-nek a More Than Glow highlightereit szeretem nagyon, szerintem a legjobb highlighterek drogériás viszonylatban.
Nekem 2 árnyalatban van meg. Én nem is tudom, hogy mióta használom őket, szerintem már nagyon-nagyon-nagyon régóta. Mind a 2 árnyalatát nagyon szeretem, azt hiszem még van egy harmadik árnyalata, ami nekem nincs meg. High-endből pedig az ikonikus Dior Highlighter palettát mutatnám meg nektek. Nagyon-nagyon szeretem, imádtam másokon is használni. Én általában úgy használom, hogy a 4 színt össze szoktam keverni. Az egyetlen egy problémám vele, hogy nekem rendszeresen a penek kiugranak a helyükről, úgyhogy folyamatosan vissza kell préselgetnem. Nem tudom, hogy csak az enyémmel történt valami, vagy általánosságban a termék ennyire finomra van örölve, hogy így hamar kitörnek, de őt például mindenképpen újra vásárolnám, ha még megtettem, bár ha jól tudom, őt már nem fogják gyártani. Bár ebben nem vagyok biztos. Folyékony highlighterekkel őszintén szóval nagyon hadilában állok, és nem is nagyon használok. Talán egyet tudnék megemlíteni, amit a tavalyi évben viszonylag sokat használtam, vagy próbálkoztam vele. Az pedig az Inglotnak a Glow On folyékony highlightere, brutálisan szép, nagyon jó termék, tehát hogyha valaki szereti a folyékony highlightereket, akkor mindenképpen tudom ajánlani neki az Inglot folyékony highlighterét, gyönyörű szép. Én szimplán nem vagyok kifejezetten ilyen folyékony highlighter párti, viszont ezt a terméket használtam már máson is, és hát tényleg gyönyörű, gyönyörű szép. Még látszik az alapozó a sminketem. Morjunk át a következő részre, szemöldök. Szemöldök termékből tavaly azért egy jó párat kipróbáltam. A drogériás termékek közül 2 hoztam ide. Az egyik a Golden Rose-nak ez a kis szemöldök ceruzája, ilyen kis mikro méretű vagy fejű. Őt nagyon-nagyon megszerettem, egyébként konkrétan ennyi van a termékből, ennyire elhasználtam, és őt szeretném is újra venni. Én most a Catrice-eset cseréltem le erre. A Catrice-eset is nagyon szeretem. Az egy sokkal puhább formulájú szemöldökceruza. Ő keményebb, és emiatt én azt vettem észre, hogy így nem lesz annyira nagyon intenzív a szemöldököm, hanem sokkal inkább ilyen természetesebb hatást tudok vele elérni, és nekem emiatt lett nagyon nagy kedvenc, illetve pont amiatt, hogy ugye keményebb a formulája, nem tudsz felvinni annyira sok anyagot, ezért szerintem sokkal tovább is tudja az ember használni, mert a Catrice-eset én őszintén szóval egy hónap alatt simán elhasználom, de szerintem volt el, hogy minden nap azt használtam, és kevesebb mint egy hónap alatt elfagyott. Ami szintén a drogériás termék, és előszeretettel használtam, az Essence-nek a Make Me Brow Eyebrow Gel maszkarája. Ő ugye ilyen kis színezett spirál. Szerintem nagyon-nagyon szép természetes szemöldököt lehet vele elkészíteni, és tényleg az ilyen rohanó napokon, amikor az embernek tényleg nincs ideje, hanem csak így fel akarsz gyorsan valami sminket dobni, akkor ez egy nagyon jó opció. Egyetlen egy problémám van talán ezzel a termékkel, hogy igazán ez nem az én árnyalatom, amiben megvettem, tehát nekem ebből legalább egyel sötétebb kéne, de ettől függetlenül előszeretettel használtam nyáron, mert nagyon szeretem a terméket. High-end szemöldök termékek közül a Benefit-eset szeretném nektek megmutatni. Emlékszem, amikor először próbáltam ezt a szemöldök spirált, ez egy ilyen kis átlátszó gél. Ennek ilyen nagyon érdekes keféje van,
amit így az első egy-két alkalommal így nem tudtam használni. Viszont amikor így elkezdtem használni, akkor rájöttem, hogy amúgy ez egy baromi jó termék, és brutálisan tartós. Tehát lehet, hogy ez egy drága termék, viszont ez úgy megragasztja a szemöldöködet, hogy ez tutifixen nem megy sehova, és amit én kifejezetten szeretek benne, hogy amikor megszárad, nem lesz fehér a szemöldököd tőle, nem fog elkezdeni napközben ilyen furán, mint hogyha hámlana a bőröd, nem lesz tőle olyan hatása, tényleg gyönyörű szépen ott marad egész nap, és ugye én a setbe vettem meg, tehát ez a két termék volt együtt, és a szemöldök ceruzájával szoktam általában használni. Őt egyébként a Catrice-eshez tudnám hasonlítani, viszont ő egy nagyon picivel tartósabb szerintem, és annyira picike a hegye, hogy ezzel tényleg akár még ilyen kis aprócska szálakat is bele tudsz így húzogatni a szemöldöködbe, hogyha valahol vannak benne lyukak. A következő az a szemhelybázis. High-end termék közül nem volt olyan, amit tavaly próbáltam volna ki. Igazándiból szemhelybázisból már szerintem évek óta ugyanazt a pár terméket vásárolom. Ugye a nagy szerelmem a piruizos szemhelybázis, de a Kryolannak a szemhelybázisát is nagyon szeretem, illetve az ingatos bázisok is nagyon jók. Mindegyik baromi tartós, viszont szerettem volna drogériás szemhelybázisokat is kipróbálgatni, hogy azért azok mégis mit tudnak, és a Flormarnak ezt a szemhelybázisát használtam rengetegszer, egyébként már nincs is sok benne, és nagyon kellemesen csalódtam a termékben, mert nagyon brutálisan tartósá teszi a szemfestéket, úgyhogy ja, a Flormarnak vannak nagyon jó termékeim. Konnektorból egyetlen egyet fogok most nektek mutatni. High-end terméket tavaly konnektorból szerintem nem próbáltam. Viszont lett egy drogériás kedvencem. Hát ebben egyébként már nem sok van, viszont őt most újra is fogom vásárolni, ő pedig a Catrice Liquid Camouflage korrektora. És én azért szeretem nagyon, mert nekem baromira karikás a szem alatti részem, és ezért már vannak kisebb szarkalábak, ráncok rajtam, és ő nem ül be, nagyon szép természetes hatása van. Körülbelül én úgy mondanám, hogy inkább olyan közepes fedése, tehát nem ez a nagyon brutális, tehát azért ez nem egy full coverage, viszont szerintem most sokkal inkább ezek a termékek vannak divatban, és nagyon szép természetes hatása van, és nagyon szépen lefedi egyébként a sötét karikákat, tényleg tartós is, és egy baromi olcsó termékről van szintén szó. Tehát azt hiszem, a tavalyi évben a Catrice-es termékek hódítottak nálam drogériás viszonylatban. A következő az a szemfestékpaletták. Na most itt tényleg nagyon nagy bajba voltam, hogy melyik terméket emeljem ki, mert elég sok palettát vásároltam a tavalyi évben, viszont viszonylag kevés volt az, ami úgy tényleg a kedvencemmé vált. Az egyik az a Pat McGrath-nek a Midnight Sun palettája, őt ugye december elején, közepén vásároltam, szóval így eléggé az év végén, viszont azért még párszor használtam, és azt kell mondjam, hogy nagyon örülök neki, hogy megvásároltam, mert nagyon szép, nagyon különleges. Nem azt mondom, hogy életem legjobb palettája, viszont én tényleg azt érzem, hogy ez egy ilyen kis ékszer vagy kincs a kis paletta gyűjteményemben. Illetve még 2 Huda Beauty palettát fogok nektek mutatni, amik szintén ugye inkább high-end kategória, az Empowered és a Pretty Grunge. Szerintem a tavalyi évben egyébként ez a 2 paletta volt, amit a legtöbbször használtam.
Ezek abszolút az én színeim, annak ellenére, hogy a grunge az ugye inkább hidegebb árnyalatokat tartalmaz, rengeteget használtam őket, és szerintem a legtöbbször, hogyha festettem a szememet, akkor őket szedtem elő. Lett egyébként egy drogériás kedvencem is a tavalyi évben. Ő nem más, mint a Mad Beauty-nak a Mici Mackós palettája. Őt szintén decemberben vettem, viszont imádom. Nagyon jó színek vannak benne, szerintem irtózatosan cuki maga a paletta, tehát hogy maga a termék is nagyon tetszik, szerintem nagyon jó a szín összeállítása, és hát nálam ez a design, ez konkrétan mindent visz. Szerintem ez volt az egyetlen olyan termék, amit tényleg csak így a borítója miatt vásároltam meg, de őt most ilyen kis kincsként tartogatom magamnál. Szemhéjtusból, illetve ceruzából nem igazán volt szerintem olyan, amit a tavalyi évben fedeztem fel újdonságként, és akkor kezdtem el használni. Talán egyetlen egyet. Ő a Catrice-nek a Calligraph Artist eyelinere. Én őt egy kék színbe vásároltam meg, ő egy filces tus, őt elég sokszor használtam a nyár folyamán, mert nyáron nagyon szeretek ilyen egyszerű sminkeket készíteni, viszont valami kis extrával feldobni, és erre szerintem a színes tusok, vagy a színes szempillashspirálok nagyon jó, és tényleg 2 perc alatt egy tök jó sminket el lehet vele készíteni. Igazániból a ceruzából egyetlen egy van még, amit megemlítenék, az pedig a Maybelline-nek a Tattoo Linere. Én tudom, hogy ez is egy viszonylag régebbi termék, viszont én ezt a tavalyi évben fedeztem fel. Na ez az a szemceruza, ami nagyon krémes és nagyon tartós is, és ő még a vízvonalba is helytáll. Nem azt mondom, hogy így egész nap, de mondjuk egy fél napot simán ki szokott nekem bírni. Szempillashspirálba 2 darabot hoztam ide nektek, mind a 2 egyébként drogériás. Na nézzük először a Sky High-nak a szempillashspirálját. Ugye az új színes szempillashspirálja a Maybelline-nek gyakorlatilag szerintem felrobbantotta az internetet. Én a kéket vásároltam meg belőle, illetve van pink nekik, meg egy ilyen burgundi színű. Én ebben szerelmes voltam konkrétan egész nyáron ebbe a szempillashspirálba, és őt biztos, hogy újra fogom vásárolni, hogyha nem vonják ki a választékukból. A másik nagy szerelmem szempillashspirálból ez a Golden Rose-os lett, ő pedig a Panoramic Lashes All-in-One Mascara, brutálisan gyönyörű, szép szempillákat csinál, nagyon hasonlít egyébként a keféje az Essence Lash Princess szempillashspiráljához, és valószínűleg ezért szeretem ennyire, mert nekem amúgy az a kedvenc szempillashspirálom már nem is tudom hány éve. Szájtermékek. A szájtermékek is egy picit talán nehezebb téma, mert hogy abból is már szerintem évek óta megvannak így a standard kedvenceim, amiket így újra vásárolok. Mindig próbálgatok új termékeket, de nagyon ritka, hogyha valamelyik a kedvencemé válik. Szájkontúr ceruzából ez a Golden Rose-os lett nálam az abszolút kedvenc. Ez szerintem egy nem tudom, számomra egy tökéletes barna szín. Rengeteget használtam, és ebből most gondolkodom is, hogyha lesz, akkor veszek még egyet, mert hát most már így a felét körülbelül elhegyeztem, és depresszióba fogok esni, hogyha elhagy és nem lesz ebből több. Valamiért nálam az előző évben főleg így a szájfények voltak, amik így nagyon berobbantak, vagy azokhoz nyúltam talán a legtöbbet, de valahogy észrevettem, hogy így általánosságban az interneten is ezt lehetett látni, hogy most nem igazán a rúzsokat használtuk, hanem inkább az ilyen
fényesebb termékeket, szájfényeket, liptinteket, lipoilokat, minden ilyesmit, és ezekből azért egyet-kettőt én is kipróbáltam, és van egy nagyon-nagyon nagy kedvencem, amit, hát most már nem sok van belőle, ez a Catrice-es Volumizing Extreme Lip Booster szájfény. Ez tényleg ajakdúsító hatású. Nekem a chill is van meg, ebből nekem többféle is meg volt, viszont már elhasználtam őket. És tavaly szerintem az esetek 90%-ában, ha sminkeltem, akkor ezt használtam. Tavalyi felfedezettem a Maybelline-nek a Super Steel Vinyl inkje, remélem jól mondtam a nevét. Ő ugye egy olyan termék, ami vízálló, viszont nem matraszárad, hanem megmarad ez a fényes hatása. Nagyon-nagyon szeretem, szerintem borzasztóan jó ez az árnyalat is. Az applikátorát is nagyon szeretem, rengetegszer használtam ezt is. Mindjárt mondom nektek, nekem a 35-ös csiki árnyalatban van meg, és nagyon-nagyon szerettem. Szintén egy nagy kedvencem volt ez a kis mini ajakolaj. Ez egy Kiss Beauty is, az Asian Centernek az oldalán rendeltem, valami olcsó, és imádom. Tehát annyira gyönyörű, szép lesz tőle az ajkam, és mivel ez egy ajakolaj, még pluszban hidratálja is, tényleg olyan, minthogyha nem is tudom, mintha ilyen kis tükörfényű lenne tőle az ajkatok, úgyhogy őt is nagyon-nagyon sokszor használtam. Meg szerintem tök praktikus, hogy ilyen kis aprócska, és tényleg elfér mindenhol. Illetve végül, de nem utolsó sorban hoztam nektek egy setting sprayt, illetve egy sminkfixálót. Ebből csak drogériásat fogok nektek mutatni, most high-endet nem vásároltam. Igazán a sminkfixálókkal, meg setting spray-kkel is úgy vagyok, hogy a jó beváltat használom. Amit viszont most én újonnan próbáltam ki, ez a Maybelline-es setting spray volt. Ugye ez egy setting spray, tehát nem fixáló, ez nem arra van, hogy rögzítse a sminkedet, vagy tartósabbá tegye, viszont azt ígéri, hogy 16 órán keresztül matt finise marad a sminkednek. Az ez mondjuk egy kicsit fetítés, mert nem teljesen így van, viszont tény, hogy nagyon sokat segített így a nyári hőségben, hogy ne olyan hamar, meg ne olyan mértékben fényesedjen át az arcom, szóval ez az a termék, amit szintén tudok nektek ajánlani, és hát ebben már nem sok van, látszik is az üvegén, vagy itt a kupaknál, hogy azért eléggé már le van strapálva szegényke, viszont őt mindenképpen szeretném újra vásárolni. Illetve a másik termék, ami szintén felrobbantotta a TikTokot, az a L'Oréal-nak az Infallible Setting Mistje, tehát fixáló köd magyarán. Ez egy nagyon-nagyon jó sminkfixáló, és a Crayolan-nak a fixáló sprayéhez tudnám hasonlítani, viszont ha a kettő közül választanom kéne, akkor a Crayolant választanám. Ezt a mellé nagyon picivel olcsóbb egyébként, viszont a Crayolanos is sokkal drágább. A Crayolanosnak az a pozitív tulajdonsága ezzel a termékkel szemben, hogy lehet több méretben is megvásárolni, ami szerintem például sminkeseknek egy tök jó opció. Illetve ennél a terméknél én észrevettem azt, hogy ha véletlenül rámegy a hajadra, vagy a szempilládra, akkor ilyen megkeményedik, mint a hajlak, meg ilyen ragacsos lesz, és ez szerintem azért tök jó termék, csak azért nagyon vigyázni kell, hogy tényleg csak az arcodra fújd, és ne a hajadra, mert tényleg olyan, mint egy hajlak. Nem tudom, lehet egyébként hajlak, ki tudja. És igazániból szerintem a termékeknek a végére jutottam, hát remélem nem hagytam ki.
semmelyik kategóriát, amit szerettem volna megmutatni nektek. Ha igen, akkor meg majd egy következő éves összegző videóban úgyis előjönnek. Nekem ezek voltak így a legkedvencebb termékeim az elmúlt évben, illetve azok, amikhez a legeslegsűrűbben nyúltam. Elég nehéz volt összeválogatni a termékeket, mert egyrészt rengeteg sminktermékem van, másrészt meg nagyon sok olyan sminkterméket használok, amiket szerintem már 5-10 éve folyamatosan megvásárolok, és próbáltam inkább olyan termékeket megmutatni nektek, amik így tényleg újdonság volt számomra. Nektek valószínűleg nem, mert ezek közül nagyon sok olyan termék van, amik már évek óta a piacon van, de én még nem próbáltam, csak most ki őket. Viszont én nagyon szeretem az ilyen jellegű videókat nézni, mert szerintem így tök jó hallani másoktól, hogy mik azok az éves kedvencek, amik tényleg, mert amik ebben a videóba bekerülnek, szerintem azok tényleg azok a top termékek, amiket valamiért tényleg jónak tartunk. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, és hamarosan jövök a következő videóval. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, ha még nem tetted meg. Puszi!